Kedves nézőink, tisztelt vendégeink, köszöntöm Önöket, a mai létkérdések két vendége, Kónya Imre, a Magyar Demokrata Fórum parlamenti frakciójának vezetője, és Pető Iván, a Szabad Demokraták Szövetsége parlamenti frakciójának vezetője. És mint bizonyára tudják, a beszélgetés témája az igazságtétel, és biztos vagyok benne, hogy az igazságtétel fogalmán, ha nem is ahányan itt vagyunk, annyifélét, de meglehetősen sokfélét értünk. Ezért engedjék meg, hogy az első kérdést én tegyem fel két vendégünknek, hogy Önök, uraim, mit értenek az igazságtétel fogalmán? Kónya Imre. Hát mielőtt erre válaszolnék, talán megengedik nekem, kedves vendégeink, hogy megköszönjem ezt a meleg fogadtatást, amiben biztos vagyok, hogy nem elsősorban személyemnek szól, hanem talán annak a határozottabb politikának, amit a Magyar Demokrata Fórum meghirdetett, és amelyik valahogy személyemmel is összekapcsolódik. Ami a kérdést illeti, azt hiszem, hogy az igazságtétel az egy rendkívül sokrétű dolog. Tulajdonképpen egy történelmi igazságtétel folyik Magyarországon lényegében két év óta folyamatosan. Ennek a lényege az, hogy a kommunista diktatúrát leváltjuk fokozatosan és közös erővel egy parlamentáris demokráciává, ahol az önjelölt pártfunkcionáriusok uralma helyett a nép által választott képviselők törvényes és alkotmányos hatalmukat gyakorolják. Ez a törvényes igazságtétel maga. Természetesen ezen belül egy szűkebb értelemben igazságtétel alatt azt is értjük, hogy egyrészt az elmúlt 40 év kárvallottait igenis kárpótolni kell, azokat, akik ez alatt az idő alatt a legtöbbet szenvedték, azokat kárpótlásban kell részesíteni, helyre kell állítani az erkölcsi világrendet ebből a szempontból is, és a másik oldalról abból a szempontból, hogy személy szerinti felelősséget igenis ki kell mondani, a felelősöket meg kell nevezni, és a főben járó bűnökért az igazságszolgáltatás feladatát is el kell végezni a bíróságoknak. Én is köszöntök mindenkit. Engem biztos nem azért fognak ünnepelni az MDF hívei, mert a kormány olyan sikeres, hanem legfeljebb, ha... Nem tudom, hogy ezek a közbekiabálások minek szólnak, de én azt hiszem, hogy az igazságtétel ügyében jöttünk ide. Ha végigmondhatom, amit szeretnék mondani, a véleményünk azt hiszem már is eltér egymástól. Én azt gondolom, hogy nem az a feladata az új demokratikus rendszernek elsősorban, hogy igazságtételt teremtsen, hanem hogy olyan országot rendezzen be, ahol az igazságtétel kérdése többet föl nem merülhet, mert a demokratikus államokban, a demokratikus berendezkedési országokban ilyen kérdés nem létezik. Utólagos igazságtétel. Még nem mondtam a fölháborítót, az most fog következni. Mert azt hiszem, eddig egyetértünk Kónya Imrével, csak hogy ne legyen félreértés, eddig egyetértünk, hogy a demokratikus berendezkedési államokban utólagos igazságtételre nincs szükség. Az igazi probléma, amiről érdemes beszélni, az az, hogy létezik-e igazságtétel a szó teljes értelmében az elmúlt 41 néhány év miatti igazságtétel. Én azt gondolom, hogy kell törekedni arra, hogy legyen igazságtétel. A vita abban van, és a véleménykülönbségek abban vannak, hogy milyen módon lehet igazságtétel, és ez milyen mértékű lehet.
Azt hiszem, hogy ez a lényege a mai estének, ebben van a véleménykülönbség közöttünk, és természetesen nem abban, hogy történtek-e gyalázatos dolgok az elmúlt 40 évben, ami miatt jó lenne igazságot szolgáltatni azoknak, akiknek igazságot kell szolgáltatni. Hadd próbáljak én is igazságot szolgáltatni Pető Ivánnak. Valóban a mondandó első részében teljes az egyetértés. Nálunk olyan rendszert kell teremteni, ez az elsődleges feladat, hogy soha többé ne merüljön fel ebben az országban az igazságtétel kérdése visszamenőleg. De mielőtt ezt megtehetnénk, vagy eközben, míg ezen fáradozunk, a múltat le kell zárni, vannak olyan kérdések, amelyeket nem lehet a szőnyeg alá söpörni, és valóban ez a feladatunk, hogy valahol megegyezésre jussunk abban a kérdésben, hogy ez az igazságtétel meddig mehet el, és milyen körre terjedhet ki. Köszönöm szépen, nyilván a két párt közötti különbség bizonyos kérdésekben majd kiderül az önök reméljük okos kérdései nyomán. Én arra kérdeznék rá, hogy kik tesznek igazságot? Önjelölt pártfunkcionárusok vagy politikusok? Természetesen egy jogállamban a jogszolgáltató, igazságszolgáltató szerveknek kell az igazságot szolgáltatni, és itt már komoly bonyodalmak várhatóak, mert az én véleményem szerint ebben nagyon nem értünk egyet Kónya Imrével. A múlt héten elfogadott úgynevezett Zétényi Takácsféle törvénynek annyi politikai vonatkozása van, hogy nem lehet tisztán jogi alapon igazságot szolgáltatni, hanem nagyon sok politikai megítélésű kérdés kerül a bíróságok elé, hogy rögtön kezdjek és csak egy példát mondjak. Például azt kell a bíróságnak először megítélni, hogy vajon politikai okokból nem ítélkeztek egy bizonyos ügyben, vagy pedig más oka volt, például, hogy nem derítették föl az ügyet. Az igazságszolgáltatás vagy igazságtétel kérdése egyébként nem csak jogi kérdés. Én azt gondolom, és az én álláspontomhoz ez áll közelebb, hogy az igazságtétel kérdése, igazságszolgáltatás kérdése az részben a tények föltárásának kérdése. És az én ízlésemnek jobban megfelel, ha a tények világossá válnak, mondjuk az elévülési idő módosítása helyett a tényeket kell földeríteni, és hát morálisan és mindenféle más módon el lehet ítélni azokat az embereket, akik a múltban bűnöket követtek el, de ez nem lehet csak jogi kérdés, és különösen nem úgy lehet jogi kérdés, ahogy a múltkor a parlament ebben döntött, az én ízlésemnek nem tetszik. Jó, akkor hadd mondjam azt, bocsánat, mert ezzel azért vagyok kénytelen vitatkozni, mert Pető Iván különösebb problémát lát abban, hogy a bíróság vajon meg tudja állapítani-e ezekben az esetekben, mert az étvénytörvény hatája alá esik, hogy politikai okokból nem üldözték vagy nem. Én meg kell, hogy védjem a bíróságainkat, mert elképzelhetetlennek tartom, hogy egy olyan esetben, amikor az ávósok mondjuk agyonvertek valakit a börtönben, és emiatt nem üldözték, vagy amikor a parlament előtt közélődtek az emberek közé, és emiatt nem üldözték, vagy amikor sortüzek áldozatai voltak. Szóval nem hiszem, hogy gondot jelentene egy független bíróságnak, hogy ez esetben mi az oka annak, hogy nem üldözték az elmúlt évtizedekben ezeket a bűncselekményeket. Hát ugye itt mi két szakmát képviselünk. Kónya Imre jogász, én pedig történész vagyok, és lehet, hogy a nézőpontunk eltér. Én például tudom, hogy a Kossuth téri gyilkosság tetteseit mind a mai napig nem sikerült kideríteni, és nem azért, mert nem akarták. Ezek szerint önök többet tudnak erről a dologról, szívesen hallanám, hogy ki volt a Azt hiszem, hogy Pető Iván megközelítése, miszerint én jogász vagyok, ő történész, és ezért közöttünk az eltérés nem helytálló. Én azt hiszem, hogy mind a ketten politikusok vagyunk, ráadásul mind a ketten a rendszerváltozásra, a rendszerváltoztatásra annak idején az ellenzéki kerekasztalban szövetkező politikusok, úgyhogy én nem hiszem, hogy ebben a kérdésben annak idején különbség lett volna közöttünk 1989-ben. Most különbség van, mindenki meg tudja ítélni, hogy ennek mi az oka. Kérem, Pető Iván, szeretném befejezni, amit elkezdett, gondolom.
Én most már csak egy kérdést szeretnék föltenni, hogy mi az oka, hogy ne maradjon nyitott a kérdés, hogy ha nem értünk egyet, annak szerinted mi az oka? Igen, én úgy gondolom, hogy nem az oka, hogy te történész, nem az az oka, hogy te történész vagy, én meg politikus, az az oka, hogy a szabad demokrácia, hogy én jogász, bocsánatot kérek, hogy elszól, hanem valahol az az oka, hogy a szabad demokraták szövetségének úgy látszik, hogy a politikai stratégiája a szabad választásokat követően nem engedte meg azt, hogy az eredetileg közösen vállalt rendszerváltoztató, és ennek részét képez igazságtevés is, igazságtevésnek megfelelően mindent megtegyen. Akkor egyetlen egy kérésem van. A Feledi Péternél itt van az SZDSZ programja, mint láttam, mielőtt ide bejöttünk. Szeretném, hogyha idézné a programunkból az ezzel kapcsolatos részeket, hogy mennyire változtattuk meg a véleményünket, vagy mennyire nem. Tehát akkor idézek az 1989-ben kiadott és 88-89-ben íródott, gondolom, a rendszerváltás programja az SZDSZ kék könyvéből. Tehát idézem. Nem kezdeményezik, illetve nem támogatják, hogy eddigi politikai tevékenységért, döntéseiért bárkit büntetőjogilag felelősségre vonjanak, vagy más módon külön hátrányokkal sújtsanak, a törvénytelenségek elkövetőire a köztörvényes bűncselekmények elévülési szabályait tekintik irányadónak, mindez nem jelenti azt, hogy nem kívánjuk a múlt bűneinek következetes feltárását. Tehát ez volt az SZDSZ programja, nem tudom, Pető Iván, óhajt-e hozzátenni ehhez valamit? Én nem szeretném, hogyha ezzel mindenki egyetért, én nem is hiszem, hogy mindenki egyetért. Én ezt azért kértem, hogy hangozzék el, mert olyan látszat teremtődött, mintha ez ügyben megváltozott volna az SZDSZ véleménye, nem változott meg. Még egyszer mondom, nem kell vele egyetérteni, úgy tűnik, hogy sokan vannak, akik nem értenek egyet vele. Jó, köszönöm szépen, akkor kérdezzünk tovább, tessék parancsolni. Bocsánat. Még. Azért ez egy mondatot programtól függetlenül. Az a dolog lényege, hogy még a választásokat megelőzően hallottuk ugye az SZDSZ elnökének a szájából a választás előestéjén, hogy kérlelhetetlen rendszerváltoztatást fogunk csinálni. Hallottuk a másik ellenzéki párt egyik képviselőtől, hogy agyakba fogjuk taposni a kommunistákat. Ugyanakkor a Magyar Demokrata Fórum mindig a megrázkódtatás nélküli rendszerváltoztatást hangsúlyozta. Mi következetesen próbáltuk ezt végigvinni, de azt tapasztaltuk, hogy minden olyan esetben, amikor akár egy lejáratódott kommunista vezetőt akartunk lecserélni, vagy akár justícia tervet hoztunk nyilvánosságra, vagy akár most az Étényi féle törvényjavaslatot előterjesztettük, az ellenzéki pártoknak a nemjével találkoztunk, és ezen az se változtat, hogy ezúttal ez tartózkodás volt az SZDSZ részéről. Tehát én azt tudnám elfogadni azt a magatartást, hogyha az SZDSZ azt mondja, hogy tartózkodik, mert az elévülés felfüggesztését nem tartja megfelelő megoldásnak. De akkor tessék előállni a saját igazságtételi tervvel, és akkor együtt talán többet tudunk. Kérdezem Pető Ivánt, hogy az SZDSZ igazságtételi tervéről óhajt-e valamit most, vagy a kérdések... Még lesz talán akkor, hagyj jusson szót már. Köszönöm szépen, tessék parancsolni. Egy érdekes okfejtés az, amit többször hallottam tőle is, most is hallottam, és a Szabad Demokraták Szövetségének a programjában is valahogy így van, hogy történészeknek a feladata felkutatni azokat a személyeket, akik felelősek a múlt bűneiért. Ha ez így igaz, és rá tudnak mutatni, tehát a történész urak meg tudják találni a bűnösöket, akkor kérdem én, hogy fér össze az igazság érzetével, például Pető Iván igazság érzetével az, hogy bár megtalálta a bűnöst, tudja, hogy gyilkos, tudja, hogy hazaáruló, az mindegy, hogy 30 évvel ezelőtt volt, hiszen tudja azt is,
hogy az akkori rendszer nem adott lehetőséget az akkori törvényeknek megfelelő igazságszolgáltatásra, akkor én megkérdezem, hogy fér össze az igazság érzetével Pető Ivánnak az, hogy futni hagyja a bűnöst, a gyilkost. Köszönöm. Szeretném elmondani rögtön az elején, hogy világos legyen, hogy az én igazságérzetemmel nagyon sok minden nem fér össze. Természetesen nekem nincs olyan illúzióm, hogy igazságos világot lehet teremteni, és mindenkinek igazságot lehet szolgáltatni, aki igazságot igényel. Én sajnos kénytelen vagyok abból kiindulni, hogy itt elmúlt 41 néhány év, és egy csomó olyan dolog történt, ami visszafordíthatatlan. Tehát én nem azt mondom, és nem ebben van közöttünk a véleménykülönbség, hogy mi azt mondjuk, hogy itt nem voltak szörnyűségek, és minden úgy jó, ahogy van, nem kell semmit csinálni. Abban van véleménykülönbség, hogy lehet-e igazságot szolgáltatni bizonyos jogi szabályok áthágásával, vagy nem lehet. Ez a nagy különbség a véleményünkben, és nem az, hogy jó lenne, ha igazságot szolgáltatnánk. Persze, hogy jó lenne. Nekem mindenféle fenntartásaim vannak ezzel a törvénnyel kapcsolatban. El tudom mondani ezeket a fenntartásokat, ha türelmesen meghallgatják, kicsit hosszadalmas. Nem hallom. Világos. Megállapították történészek, szakemberek, hogy ez az ember közönséges gyilkos. Azt is tudják, hogy csak azért nem került a bíróság elé, mert az a rendszer a barátja volt, de most már nincs az a rendszer, hát miért ne lehetne? Kérem, még annyit hozzáteszek. Az én apámat agyonverték az AVH-sok. Önök meg tudják találni, mert ügyesek, jó történészek, a papírokból megállapítják. Én bizony azt mondanám, hogy a gyilkosait természetesen bűnhődjenek. Azt nem kívánom, hogy akasszák föl. Ebben különbözik a véleményem Dénes János barátomtól, ugye? De bíróság elé kell állítani. Itt egy úr az első sorban azt mondta, hogy szemet szemét fogad fogért, és úgy látom, hogy másoknak is van hasonló. Hölgyeim, uraim, egy kis türelmet, itt tényleg volt egy ilyen vélemény, hogy ezt általánosítja Pető Iván, vagy nem, az az ő dolga. A következőt szeretném elmondani, hogy minden államban, ezt nálam vannak, akik jobban tudják, vannak jogi normák, amelyeket be kell tartani, még akkor is, ha ez nem praktikus. Minden államban, ahol van elévülési idő, ez nem mindenhol létezik, de ahol létezik elévülési idő, ott ezt szokás betartani. Ennek nagyon praktikus okai vannak. A jogászok tudják, hogy miért, és ez rendszerváltozástól független dolog, azért, mert a tényeket nem lehet mondjuk bizonyos idő elmúltával ugyanúgy földeríteni, mintha nem múlt volna el az az idő. Az idők elteltével, és különösen áll ez Magyarországra, a normák változnak. Én csak szeretnék példákat mondani. Ez a törvény, ami részben most tárgyalunk, tehát ez az Étényi Takácsféle törvény, körülbelül úgy rendelkezik, én most nem jogi nyelven mondom, hogy a mindenkor érvényes büntető törvénykönyv érvényes azokra a minősített esetekre, hazaárulásra és gyilkosságra, amelyekről számot kell adni embereknek. Itt van egy alapvető probléma. Azok, akiket el akarnak ítélni ennek a törvénynek az alapján, azok arra hivatkozhatnak, hogy az akkor érvényes jog alapján ők nem követtek el bűnöket. Kis csendbe legyünk. Kicsit. Természetesen nem azokról az ügyekről van csak szó, amikor valaki egy székkel agyonvert egy embert a kihallgatáson. Ez az egyértelmű eset. Itt legfeljebb az a kérdés, hogy joga van-e Magyarországon a parlamentnek olyan törvényt alkotni, amely visszamenőlegesen megváltoztatja az elévülési időt. Nem az a kérdés, értsék meg, most itt tényleg nem akadékoskodni akarok, nem az a kérdés, hogy örülnénk-e, ha igazságot lehetne teremteni, hanem az a kérdés, hogy mi történik akkor, ha ilyen irányba indul el az ország, ilyen törvények születnek, vajon nem bombáz-e szét a jogállam alapjait, nem kezdőd... Nem.
Tehát... Számomra az a probléma, hogy mindazokat a történelmemben előfordult gonoszságokat és gyalázatosságokat, amivel szembe kell néznünk az elmúlt 40 évben történteket, lehet-e korrigálni ilyenfajta törvényekkel, vagy nem? Én azt gondolom, hogy nem lehet, nem tudunk igazságot szolgáltatni, és a nagyobb veszélyt kell elkerülni, azt a veszélyt kell elkerülni, hogy olyan irányba indul el ez az ország, amelyik a saját múltjával, a történelmi igazságtétellel foglalkozik, ahelyett, hogy egy demokratikus berendezkedésű társadalom alapjait építené ki. Az én meggyőződésem az, és valószínű a jelenlévők közül nem ismerik eléggé ezt a törvényt, hogy ennek a törvénynek az alapján azok, akik igazságot akarnak látni, nem fogják az igazságot látni, mert maguk a törvényjavaslat beterjesztői is azt mondják, hogy 10-1 néhány emberre számítanak, de legfeljebb 100-ra, akit ennek alapján el lehet ítélni. Ezt nem én mondom, hanem Zétényi úr és Takács úr mondják, és más olyanok, akik egyetértenek ezzel a törvénnyel. Én még ezt is kétségbe vonom, hogy ennyi embert el lehet ítélni, és azért tartom aggályosnak ezt a törvényt, mert azt feltételezem az itteni hangulat alapján is, hogy ez a törvény nem fogja megnyugtatni azokat, akik az nagy igazságtételt akarják, mert kevés lesz nekik. Jön a további követelés, jön a bűnösök keresése, és ahelyett, hogy azzal foglalkoznánk, hogy ezt az országot hogyan tudjuk fölépíteni, ahelyett azzal fogunk foglalkozni, hogy mikor lehet újabb és újabb jogszabályokat alkotni az egyes leszámolási szándékoknak megfelelően. Hölgyeim és uraim, én nagyon szépen kérem önöket, hogy nagyon tanulságos az, amit hallunk. Pető Ivántól is, nyilván az is tanulságos, amit a közönségtől hallunk. Én nagyon kérem önöket, hogy hallgassuk végig, mindig, csendben, nyugodtan, bármilyen nehéz ez a dolog, és tudom, hogy rengeteg indulatot kelt ez az egész kérdés. De én úgy hiszem, és a leghatározottabban ellentétes a véleményem Pető Ivánnal, hogy ezek az indulatok, ezek a jogos indulatok, amennyiben érzik az emberek, hogy méltányolják őket, ezeket az indulatokat, azok, akik most döntési pozícióban vannak, soha nem fognak elszabadulni. Ellenben, hogyha azt érzik, hogy igazságtalanul vissza akarják szorítani mindenféle álérvekre hivatkozással, akkor könnyen elszabadulhatnak. De ez a politikai megítélése a dolognak, ebben lehet vitatkozni, ebben lehet különböző véleményünk. De a jogi részében úgy gondolom, hogy az, amit Pető Iván elmondott, az mindenképpen téves. És engedjék meg, és nagyon kérem, ne haragudjon, vegye le a kezét csak azért, mert elfárad, mert most körülbelül egy percig szeretnék egyfolytában egy tanulságos történetet elmondani, hogy Németországban a háború után hogy csinálták. És nem csak Németországban, hanem valamennyi a háborúval érintett országban, ezt Iván biztos történész létére is tudja, a náci bűnöket, a háborút követően azt mondták a náci bűnökre vonatkozóan, hogy a háború végével kezdődik az elévülés, 45. május 8-án vagy 9-én kezdődik az elévülés. Ezt mondták ki minden országban. Tehát nem tekintették az elévülés szempontjából időnek, releváns időnek, azt az időszakot, ami alatt a háború folyt és a nácik uralmon voltak. Hát ez teljesen egyértelmű. Na most tovább megyek. Amikor a háborús bűnösöket felelősségre vonták, akkor még olyan eszközökhöz is folyamodtak az akkori jogállamok, hiszen az akkori győztesek között jogállamok is voltak, hogy utólag kreáltak bűncselekményeket, és azokért is felelősségre vontak embereket. Ez a jogállam elvébe valóban nem fér bele. És még tovább megyek.
Németországban és a többi érintett országban, amikor kimondták azt, hogy 45. május 8-án kezdődik az elévülése a náci bűnöknek, elérkeztek 65 tájára, akkor megindult az egész világban egy mozgalom, hogy 20 év bekövetkezik, és akkor elévülnek ezek a bűncselekmények, hát ne évüljenek el. És akkor Németországban azt csinálták, hogy nem 45. május 8-án, hanem 49-be kezdődik az elévülés, visszamenőleg kimondták, 64-be kimondták, vagy 65-be, nem tudom biztosan, és ezzel még 4 évet nyertek, mivel nem tudtak még néhány nácit kézre keríteni. És azt követően, amikor 69 elérkezett, akkor azt mondták, hogy még 10 évet rátesznek, és 30 év most már az emberölés elévülése, mert még mindig nem tudtak elég nácit kézre keríteni. És amikor elkövetkezett volna 79, 34 esztendővel a háborút követően, azt mondták, hogy nem évülnek el ezek a bűnök. Visszamenőleg. Na most, kérem, hogy hallgassák meg, mert úgy érzem, hogy ez fontos, hogy ezt világosan lássuk, ezt a kérdést. Én úgy gondolom, és az én jogállami felfogásom szerint ez a megoldás, hogy egy jogállamban, ahol nem tudják kézre keríteni a bűnösöket, és utóbb arrébb teszik mindig az elévülést, ez igencsak aggályos egy jogállamban. De mi nem ezt csináljuk, mi egy olyan időszakra nézve mondjuk ki azt, hogy nyugodott az elévülés, tehát akkor azaz akkor eltelt időszak nem számít bele az elévülésbe, amikor nem üldözték politikai okokból ezt a bűncselekményeket, mint a náci idő alatt, ugyanez volt a kommunista időszak. Tehát jogilag teljesen aggálymentes ez a kérdés, és még egyet hozzáteszek, nem csak, hogy jogilag abszolút törvényes, és hogy az alkotmánnyal is összhangban van, és a nemzetközi szerződésekkel is, hanem még méltányos is, mert nem azt mondjuk, hogy minden egyes bűncselekmény, amit politikai okokból nem üldöztek, csak most kezdődik az elévülés 90. május 2-án, hanem csak az igazán főben járó és égbe kiáltó bűnök, a hazárulás minősített esete és a szándékos emberölés bűncselekménye. És még egyet mondok, olyannyira méltányos a magyar parlament ezzel a döntésével, hogy még azt is hozzáteszi, hogy ezek az esetek, ahol újra megkezdi az elévülést, korlátlanul enyhíthető. Tehát nem kell kiszabni még csak a legalacsonyabb büntetés sem, hanem adott esetben, hogyha annyi mérlegelendő, enyhítő körülmény van az eltelt hosszú időre figyelemmel, akkor korlátlan enyhítető és a legenyhébb formális jellegű büntetés is kiszabható. Én úgy gondolom, hogy ez a méltányos eljárás világossá teszi, hogy a célunk nem a bosszú ezzel a törvénnyel, hanem igenis az erkölcsi világrend helyreállítása. Hogyan lehet azokat felelősségre vonni a mai világban, helyesebben a mai napokban, akik eladósították azt a bizonyos nagyüzemet, és azt a kárpótlást, ha egyáltalán tartozik ide ez a kérdés, azt a kárpótlást, amit most benne élünk, hogy kifizetik vissza a apáinknak, hogy azt a kárpótlást azzal a deficittel, amivel zárta a termelő szövetkezet, az 330 millió az én falumba, ráverik arra a földre, amit visszaadnak. Tehát adósságként úgy kell visszafizetni, meg kell venni a földet, azért az adósságé. Hogy ez jogos-e, vagy sem. Ez az én kérésem erre a... Köszönjük szépen! Mi van? Hát ez a probléma, amit az úr felvetett. Én teljesen egyetértek vele, ezért mondom azt, hogy nincs megállás az igazságtétel ügyében, mert én ezt a problémát, hogy úgy kell földet visszakapni, hogy azon adósság terve, legalább olyan problémának érzem, mint az élet elleni merényleteket, mert ezzel a problémával is egyet kell érteni. Ez is probléma, ezt is kezelni kell, és ezért mondom azt, hogyha a gyilkossággal vádolható embereket megtaláljuk, félek attól, hogy nem fogjuk megtalálni, és nem lehet ebben az ügyben...
Az ellenvéleményt már hallottam, most hagyd mondjam el az én véleményemet. Tehát félek attól, hogy nem lehet megtalálni őket, de ez csak egy mellékes körülmény. A fő probléma az, hogy ezeket a sérelmeket ennek a jogszabálynak az alapján nem lehet orvosolni, nem lehet orvosolni a más erőszakosságokat, igazságtalanságokat, és ezért azok az emberek, akik úgy érzik, hogy az elmúlt 40 évben méltánytalanságok történtek velük, ennek a jogszabálynak az alapján nem fogják úgy érezni, hogy megtörtént az igazságtétel, hanem tovább akarják pörgetni a dolgot. És a véleményem szerint egy politikusnak, ha már azt mondta Kónya Imre, hogy ez a mi közös nevezőnk, hogy politikusok vagyunk, és nem azt számít, hogy jogász meg történész, egy politikusnak nem csak azt kell vizsgálni, hogy lehetséges-e esetleg kivételes esetekben az elévülési időn változtatni, ez egy külön téma, de most erről nem akarok beszélni, hanem azt is, hogy egy ilyen törvénynek mi a következménye. Az a következménye, hogy olyan látszatot teremt, hogy lehet igazságot teremteni, az elmúlt 40 év összes hibáját és igazságtalanságát korrigálni lehet. Én ebben nem hiszek, még egyszer mondom, nem láttam még olyan forgatókönyvet, olyan megoldást, ami az ilyen problémákat kezelni tudná. Helyes. Szeretném folytatni. Én úgy érzékelem ebben a teremben nem, de az országban körülnézve úgy érzékelem, hogy az emberek többsége szeretne úgy... Szeretne ugyan igazságot teremteni, de mégiscsak fontosabbnak tartja, hogy egy olyan világot rendezünk be, ezt már mondtam, ami igazságosan működik, és az a veszély fenyeget, és érzésem szerint ezt sokan tudják, hogy éppen azokat a normákat sértjük meg, amelyek egy igazságos világ megteremtésre segítenének. Szeretném folytatni. Félő, hogy ha Magyarországon ilyenfajta ügyekben, mondjuk a Kónya Imre által elmondott indokok alapján elkezdődik az igazságtétel, akkor a magyarországi viszonyokat kevésbé ismerő, a magyarországi viszonyokat kívülről néző országok, az európai országok... Önöket nem érdeklik, engem érdekelnek, és szeretném elmondani, hogy milyen szempontokat gondolok problémának. Előállhat olyan eset, hogy Magyarországon egy politikust, aki az elmúlt 40 év disznóságaiért felelős, felelősségre vonnak, mondjuk ennek a törvénynek az alapján. És fellebbez egy európai parlamenti fórumhoz, amelyik igazságot fog neki szolgáltatni, vagy legalábbis azt mondja, hogy nem felel meg a normáknak az, ami Magyarországon történik. Ahelyett, hogy az történne, amit önök akarnak, hogy ennek az embernek a felelősségét megállapítják, ahelyett épp az ellenkezője történik. Ahelyett Magyarországon is előfordulhat az, hogy valakit följelentenek, valakit felelősségre akarnak vonni, nem tudják bizonyítani, és ahelyett, hogy megszégyenülne, ahelyett, hogy elítélnék, ahelyett az történik, hogy föl fogják menteni, ami sokkal rosszabb, mint hogyha a nyilvánosság ítélkezne fölöttük. Igen. Ez... Kis türelmet kérek. Egy pillanat. Azt hiszem, hogy ez most nagyon érdekes volt, amit Pető Iván elmondott, mert egyfolytában azon gondolkodtam, hogy végül is mi az alapvető különbség a felfogásunk között, és most, hogy mondta, most valamire rájöttem. És ez nem csak Pető Iván, és nem csak az SZDSZ-re jellemző talán, hiszen egy hasonlatot is tudok mondani, a Fiatal Demokraták Szövetségének a frakció vezetőjével beszélgettem még a jó múltkorjában, amikor a kárpótlási törvényt nyújtottuk be a parlamenthez. És Orbán Viktor azt mondta nekem, hogy ide figyelj, ezt nem csináljátok jól, mert mindenki rátok fog ezután a törvény után haragudni. Aki nem kapott semmit, az azért. Aki meg kapott valamit, az azért, mert keveset kap. És erre én azt mondtam, hogy Viktor, neked lehet, hogy igazad van, de ha nem tudunk minden igényt kielégíteni, mert az ország nem bírja, akkor legalább annyit adjunk, amennyit bírunk. Ez a mi kötelességünk. És most Pető Iván azt mondta, hogy jó, lehet, hogy egy-két gyilkost felelősségre lehet vonni.
de nem tudjuk megoldani azt a problémát, hogy átmentett vagyonok vannak, stb. Ráhagyták a földre az örökséget, amit elrontottak. Lehet, hogy sok mindent nem tudunk megoldani. De legalább azt, amit meg tudunk oldani, törvényesen, azt igenis kötelességünk megtenni. Köszönöm szépen, ott fönn az a szemüveges úr. Akik ellenzik az igazságtevést, megkérdeném tőlük, akkor mégis hol a határ, ha kevés volt Mosonmagyaróvárott a 100-nál több áldozat, Salgótarjánban a 100-nál több áldozat, és most az idő kereteit szétfeszítené, hogyha felsorolnám, hogy hol történtek gyilkosságok, és rengeteg, és ráadásul ne felejtsük el azt sem, hogy oda hívott provokátorok motorkerékpárral futkostak, és oda hívták a védtelen, fegyvertelen embereket, és tömegesen lelőtték. Az igazságtevést ellenzők ne hivatkozzanak itt Nyugat-Európára, hogy erre nincs példa, mert meggyőződésem, hogyha a francia hadseregnek egy tisztje, mondjuk a Concorde téren Párizsban 56-ban agyonlőtt volna 300 párizsit, az ma nem járhatna a francia hadsereg egyenruhájában. Még egy kérdésem, mondják meg az ellenzők nekem, hogy mégis mennyi embert kell ahhoz megölni, hogy ne évüljön el, ha több száz, több ezer ember halála nem kíván. Miért felelősségre vonás? Köszönöm, ennyit akartam mondani. Köszönjük szépen a kérdést, azt hiszem először Pető Ivánnak szólt. Igen, hát azt hiszem, hogy az úr félreérti a helyzetet, én nem. Ha meghallgatnának, én nem azt mondtam eddig sem, és most sem azt mondom. Uraim, hallgassuk a meghívott vendégeket, ha lehetne. Uram, legyen szíves helyet foglalni, majd megkapja a szót. Köszönjük szépen, üljön most le, majd később. Tessék, parancsoljon. Szóval azt visszautasítom, ha tetszik, akkor így fogalmazok, hogy én az igazságtétel ellen lennék. A vita abban van közöttünk, hogy hogyan lehet igazságot tenni ebben az országban. És ezt kérem, hogy jegyezze meg, biztos nagyon sokat tett az elmúlt 40 évben azért, hogy az igazság kiderüljön, hogy a gyilkosokat megbüntessék, de én visszautasítom, hogy én az igazságtétel ellen lennék, és visszautasítom azt természetesen, hogy számomra a gyilkosságok száma határozná meg azt, hogy kit tartok bűnösnek vagy nem. Én ugyanúgy bűnösnek tartom a salgótarjáni mészárosokat, a mosonmagyaróvári lövetőket, mint ön. Nem ebben van a véleménykülönbség közöttünk. A véleménykülönbség abban van, hogy hogyan lehet ezeket a problémákat kezelni, hogyan lehet igazságot szolgáltatni. Abban van a... Legyünk csend! Önök azt gondolják, hogy el fogja ítélni a bíróság ezeket a lövetőket? Én javaslom, igen, hogy az első ilyen ítéletek után, amikor például ezek az 56-os sorozat lövők bíróság elé kerülnek, találkozzunk, és derüljön ki, hogy kinek volt igaza. Addig csak fikció a dolog. Tudnilik, a következő a probléma. Azok, akik lövettek, akiket én ugyanúgy elítélek, mint önök, azok, akik lövettek, csak egy dologra gondoljanak. Mondjuk katonai esküt tettek, amiben benne volt az, hogy hazájukat, a Magyar Népköztársaságot, önök is felesküdtek egyébként erre, minden körülmények között megvédik. Én kérem, hogy hallgassuk meg a válaszolókat. Én nem azt mondom, hogy lövetniük kellett, csak azt mondom, hogy számoljanak azzal, hogyha ilyen embereket bíróság elé állítanak, mivel tudnak védekezni. Azzal fognak védekezni, hogy a katonai esküjük kötelezte őket. Semmi. Egy pillanat. Ha lehetne csendet, hölgyeim, uraim. Én még egyszer szeretném mondani, hogy nem az a kérdés, hogy na és akkor mi van, hanem azt szeretném önökkel megértetni,
hogy reálisan mérik-e föl a lehetőségeket, amikor leszámolásra gondolnak. Én tartok tőle, hogy ne... Igen, hallotta Pető Iván, amit mondtak. Ez egy jól hangzó dolog, de nagy különbséget nem látok, de ez mindegy. Akkor, ami az indulatot kiváltotta, a leszámolás és az elszámolás közti különbségtétel. Szóval még egyszer szeretném mondani, hogy én nem azoknak a pártját fogom, akik lövettek. Ne értsék félre, én azt mondom csak... Én azt mondom, hogy az önök reményei félő, hogy nem valósulnak meg, mert a jog az egy olyan dolog, amit nem lehet gátlástalanul áthágni. Akkor is léteztek törvények, ma is léteznek törvények, és ezek a törvények korlátot szabnak annak a lehetőségnek, hogy kit milyen mértékig lehet felelősségre vonni. Igen. Jó. Akkor hadd elnézést kérek, látom, hogy nagyon sokan jelentkeznek. Ez egy nagyon-nagyon hasznos beszélgetés, és nagyon kérem önöket, hogy hallgassuk végig tényleg türelemmel Pető Iván érveit, mert most például hallottam egy újabb különbséget, ami közöttünk van, mert Pető Iván kijelentette, hogy nem lát jelentős különbséget a leszámolás és az elszámolás között. Én azt hiszem, hogy nagyon-nagyon fontos különbség van. Mi nem akarunk... De a másik kérdés... Én azt hiszem, hogy Pető Iván súlyosan téved akkor, amikor úgy gondolja, hogy a jogállam független bírósága méltányolná azt a védekezését annak a parancsot adó katonatisztnek, aki védtelen és fegyvertelen emberekbe lövetett, hogy ő ezt az esküjének megfelelően tette. Mint ahogy nem méltányolták a nácik vérengzéseit és a nácik elfogadhatatlan cselekményeit a jogállam bíróságai. Én ettől nem tartok a magam részéről. De még egyet mondok. Én úgy hiszem, hogy teljesen fölösleges és meghaladja mi nem csak történészi és jogászi, mindenek előtt politikusi és képviselői kompetenciánkat, hogy mi azt találgassuk, hogy a független magyar bíróság egy adott esetben hogy mérlegelne és hogy ítélne. Szerencsére ez nem a politikusok dolga végre Magyarországon, hanem a bíróságok dolga. Ezt szeretnénk elérni. Csak azt szeretném megkérdezni Pető Ivántól, hogy tud-e nekünk akkor, ki tudja-e fejteni, hogy hogy gondolja akkor a megoldást? Mert azt mondta, ezt nem találja megoldhatónak. Aggályos a dolog valóban. Meg tudja-e mondani, van-e kidolgozott elképzelése neki vagy a pártjának arról, hogy akkor mi a megoldás? Hát ugye részben én már az kérésemre ismertették ezt a programot, amit másfél-két évvel ezelőtt is már hirdettünk. Én szerintem az a megoldás, hogy a jogállami kereteket, a meglévő jogszabályokat betartva el lehet kezdeni valóban a felelősségre vonását, mondjuk azoknak, akiknek az elévülési idejét nem érinti egy külön törvény. Mondjuk azoknak, akik az elmúlt 20 évben követtek el olyasmit, ami miatt felelősségre lehetne őket vonni, mondjuk akkor azt mondom, hogy nem kellett volna például azt az amnestia törvényt meghozni, ami bizonyos ügyekben mentesítette azokat az embereket a felelősségre vonás alól, akikkel nem lett volna már, mint a felelősségre vonásukkal, semmiféle jogi probléma. Egy pillanat. Kénytelen vagyok félbeszakítani, mert csak ezt mindjárt frissiben kellene cáfolni. Amiről Pető Iván most beszélt utóbb, ez a amnestia törvény, amit valóban már ez a parlament hozott be, egyetlen egy vonatkozásban érinti esetleg a igazságtételt, vagy felelősségvonást, a hanyagkezelés. Tehát ha valaki gondatlanul a társadalmi tulajdont, az állami tulajdont hanyagul kezelte, és ezzel okozott kárt,
hogy akkor felelősségre lehetett volna vonni, de 5 éven belül egyébként ez egy rendkívül, vagy lehet, hogy 3 éven belül, nem tudom biztosan. Mármint a büntetés, 3-5 éven. Nem, 3 éven belül elévül. És utóbbi 3 éven hanyagkezelés, gondatlanokról van szó. De nem hiszem, hogy ez lenne a lényeg. Abban teljesen egyetértünk, és ez egy nagy adóssága ennek az elmúlt másfél évnek, hogy bizony nem történtek olyan jellegű, olyan büntetőjogi felelősségre vonások, amire szükség lett volna a gazdasági bűncselekmények vonatkozására. Teljesen egyetértünk. Azt kérem Kónya Imrétől, hogy hagyjuk Pető Iván, hagyj fejtse ki állásfontját. Persze, semmi akadály. Még visszatérek az előző válaszolhoz. Egy fiktív francia példát mondott. Van egy másik, nem fiktív, hanem valóságos nyugat-európai példa. Magyarországon gyakran hivatkoznak rá a spanyol példa. Spanyolországban azok a katonák, akik, és nem katonák, akik a 30-as években a polgárháborúban mészárolták azokat a szocialista, anarchista és köztársasági erőket, amelyek aztán a demokratikus választások után, amelyeknek az utódai hatalomra kerültek, ezek békésen élnek együtt. Ott az történt Spanyolországban, aminek szerintem együtt történni kéne Magyarországon is, hogy vegyük tudomásul, hogy nem tudunk igazságot teremteni, és Spanyolországban tudomásul vették, a következményeit lehet látni, egy virágzó ország, amelyik nem a múltjával és a múltbeli konfliktusokkal. És sérelmekkel foglalkoznak, és nem azt kereshetnék, mert voltak jócskán gyilkosságok ott is, még talán több is, mint Magyarországon, nem azt keresik, hanem megpróbáltak szerintem eredményesen a jövő felé fordulni. Na most ez nem azt jelenti, hogy ne foglalkozzunk azzal, hogy mi történt valójában. Ugye van egy általános nemzetközi tapasztalat, ezt Kónya Imre már hallotta sokszor, de én még egyszer kénytelen vagyok elmondani. Akik 56-ban gyilkosságokat követtek el, bármilyen gazemberek is voltak, 80 év körüli emberek, oda fogják őket... Oda fogják állítani őket a bíróság elé. Még egyszer mondom, kérem, hogy maradjanak csendben. És az a általános tapasztalat a háborús bűnösökkel is, ha a 70-es, 80-as években állították őket bíróság elé, nem az lett a következménye, mint ami jó lett volna, hogy legyen, hogy megszégyenülnek azok a háborús bűnösök, hanem azt látták bennük, hogy esendő öreg emberek. Nem a véren... Kérem, hogy hallgassuk végig Pető Ivánt. Valaki itt közbevetette, hogy és francia kis Mihály. Én egyetértek azzal, aki közbe kiabált. Nem tudom, hogy érdemes-e elmondanom. Ugye francia kis Mihály, aki 19-ben valóban a fehér terrorban akkor törvénytelen eszközökkel gyilkolt embereket, megúszta a felelősségre vonást, mint nyilván tudják, egészen 1957-ig. De 45-ben, amikor a népbírósági törvény született, ugyanazt a rendelkezést találták ki, mint amit most, hogy fölfüggesztették a 19 utáni elévülési időt, és erre hivatkozva, ez benne van a népbírósági törvényben, nem csak az van benne, amit Kónya Imre mondott, és ami igaz, hogy a háború alatti elévülési időt iktatták ki, hanem a 19 utánit is, és erre hivatkozva gyalázatos módon 57-ben kivégezték francia kis Mihályt, hogy olyan látszatot teremtsenek, mintha a forradalomnak közel lett volna olyan emberekhez, mint francia kis Mihály. Ez a probléma azzal, hogy a politikai megfontolásból, vagy esetleg jogos igazságtételi megfontolásból a joggal rugalmasan bánnak. Ez a probléma, ezért hoztam ide francia kis Mihály példáját. A spanyol példával kapcsolatban valamit azért itt tisztázni kell. Nagyon sokszor hivatkoznak rá, azért szeretnék itt kitérni rá, hogy ne maradjon válasz nélkül. Spanyolországban polgárháború dúlt, ezt mindenki tudja. Lőttek egymásra az emberek, spanyolok egyik része ezen az oldalon állt, másik része a másik oldalon állt. Magyarországon se vonjuk felelősségre azokat, akik esetleg harcban, háborúban lövöldöztek. De akik igenis fegyvertelen emberekre lőttek,
vagy agyonvertek valakit a börtönben, azokat igenis felelősségre vonjuk. Két kérdést szeretnék, két egyszerű kérdést. Pető Iván képviselő úrhoz, zuglói állampolgár vagyok. Szeretném megkérdezni, hogy mikor lenyomta a szavazó gombot, megkérdezte Zugló állampolgárának a véleményét, hogy hogy döntsön? Ez az egyik kérdésem. Borítékolom a választ erre. A másik Kónya úrhoz lenne... Rögtön halljuk is a választ. Igen. Az ön választ. Kónya úrhoz lenne a másik kérdésem, hogy várható-e attól a bírói gárdától, amelynek az SZDSZ jövőbelátásának és magabiztosságának a letéteményese, hogy lojális legyen az új törvénykezésekhez, és esetleges végrehajtásához? Én közben próbáltam kérdezni, kíváncsi vagyok a borítékolt válaszára előre. Na most akkor én visszakérdezek, hogy hogy kell megkérdezni az állampolgárokat, mondjuk... Magának kell tudnia maga a képviselő. Mert az én válaszom a következő. Hát egyrészt nincsenek választások, választási gyűlést ezért nem aktuális tartani. Olyan gyűlés pedig, ahol én megkérdeztem az embereket, olyat tartottam, és az volt a... Elég sok helyen. Most hagyj ne hozzam fel az összes példát. Egyébként ilyen dolgokról nem gyűléseken kell csak tájékozódni, hanem mondjuk van ennek tudományos módszere, közvélemény... Még nem fejeztem be. Igen. Pető Iván még nem fejezte be a válaszát. Ha meghallgatják, a tudományos módszert úgy hívják, hogy közvéleménykutatás, amiből... Azért nem tudom, hogy észreveszik, hogy mi történik ebben a teremben. A közvéleménykutatás az nem elfogadható. Jó, ez az önök véleménye. Én... Helyes. Igen. Egyetértünk. Ha lehetne egy kis igen. Csendet, hogy befejezze Pető Iván. Tehát a közvéleménykutatások, amire én adok szemben sokakkal, azt mutatják, hogy a magyar társadalom ebben a kérdésben megosztott. Minimum megosztott, mint hogy Zugló társadalma is megosztott. Vannak, akik akarják ezt az eljárást, és vannak, akik nem. Egy parlamenti képviselőt, ha nem tudná, akkor úgy választanak, hogy a mandátuma szabad, ő dönti el szuverén módon, természetesen elszámolva majd a következő választáson a választóinak, hogy milyen kérdésben hogyan foglal állást. Nem lehet, senki nem ismer olyan módszert, amivel 70 ezres választókerületek lakosságát egyenként meg lehet kérdezni arról, hogy hogyan vélekednek, mert akkor minden ügyet népszavazással kéne eldönteni. Ez csak az egyik kérdés. A másik, hogy nyilván nem tudja, hogy milyen veszélyes, amit mond, a bírói karral kapcsolatban tudnilik. Azért veszélyes, mert hogyha nem születnek meg esetleg azok az ítéletek, amelyeket látni szeretnének ebben a teremben sokan, akkor elkezdődik az, amit elhangzott, hogy azért nem születtek meg, mert a jogrendszer nem megfelelő ennek a kérdésnek a kezelésére, hanem azért, mert a magyar bírói kar, meg ügyészi kar nem tetszik sokaknak. Ez pedig életveszélyes, mert nincs másik bírói, meg ügyészi kar, és nem lehet népítéletekkel igazságot szolgáltatni, mert annak már nagyon sok rossz tapasztalata van. Na, meg szeretném ragadni az alkalmat.
És meg szeretném erősíteni ebből a székből is azt, amit Pető Iván elmondott, mégpedig mind a két vonatkozásában és a lényeget illetően. A parlamentáris demokrácia nem úgy működik, hogy minden egyes kérdésben meg kell kérdezni a választókat, hogy mi a véleményük, mert hiszen mondjuk egy adó törvény ügyében kevéssé valószínű, hogy a választók azt mondanák, hogy emeljünk adókat, pedig lehet, hogy adott esetben éppen erre van szükség. Éppen ez a képviselő felelőssége, hogy felelősséggel döntsön azokban a kérdésekben, amit természetesen hosszú távon a választói akaratának tételez fel. Na most, hogy ezt a hosszú távú választói akaratot hogy állapítja meg, hogy közvéleménykutatás nyomán, vagy egyéb nem tudományos módszerekkel, ezt majd a hajdani választás fogja eldönteni, mert ez kétségtelenesebben is Pető Ivánnak nagyon igaza van, hogy 4 évenként a választók döntenek arról, hogy a képviselőik mennyire jól mérték fel az ő akaratukat döntésük meghozatalánál. Ez a mi felelősségünk, és ezt nekünk kell vállalni ezeket a következményeket, és hogy ezt hogy jutunk el, az egy másik kérdés. A másik a bírói karra vonatkozóan. Ezzel is teljes egészében egyetértek. Elég jól ismerem a bírói kart, mert ügyvédként dolgoztam sokáig. Azok a legendák, hogy vérbírák, ma már nincsenek vérbírák ebben a bírói karban, a nagy része az fiatal, kicserélődött a bírói kar. Én azt hiszem, és meggyőződésem, hogy ugyanúgy, mint az ügyészek, a bírák is alkalmasak lesznek arra, hogy a jogállamnak megfelelő törvények jogállami végrehajtásában részt vegyenek. Mert ezek a bírák igenis tudják azt, hogy nem kívánja tőlük senki, önök se kívánják azt, hogy a jogállam szabályait és a büntetőeljárás meg az alkotmány szabályait ők megszegjék. Tehát, hogyha nem bizonyosodik be arról az illetőről, akit megvádoltak, hogy valóban elkövette a bűncselekményt, akkor igenis emelt fővel föl fogják menteni. És én nem félek attól, hogy felmentő ítélek is lesznek. Én igenis büszke leszek arra, hogy Magyarországon olyan jogállam van, hogy a bírák mernek egy ilyen kiélezett kérdésben is felmentő ítéletet hozni, hogyha arra a meggyőződésre jutottak, hogy a rendelkezésre álló bizonyítékok alapján nem bizonyítható be a bűncselekmény. Sőt, én arra is büszke leszek, hogyha egy megindult büntetőeljárásban az ügyészség dönt úgy, hogy vannak ugyan terhelő bizonyítékok, de ezek nem elegendőek arra egy jogállamba, hogy vádat emeljenek, és megszüntetik az eljárást. Na de azért ez különbség, hölgyeim és uraim, ahhoz képest, mint hogy nem indítunk egyáltalán eljárást, és vitatkozunk azon, hogy végül is bűncselekmény volt, vagy nem volt bűncselekmény, amit elkövettünk. Tehát csak azzal szeretném befejezni, hogy mi látjuk azt a veszélyt, amire Pető Iván is utalt, és amire Mécs Imre is felszólalásában utalt, hogy a felmentő ítéletek, a megszüntető ítéletek egyfajta menlevelet adnak azoknak, akik egyébként a társadalom szemében bűnösök. De én úgy érzem, hogy ebben a viszonylagosságban, ami ma van, amikor kulturált és tisztességes emberek vitatkoznak azon, hogy tulajdonképpen hazárulás volt-e az, hogy az oroszokat behívva a Nagy Imre kormány ellen fölléptek egyesek, vagy nem volt hazárulás, hogy végül is annak idején Bethlen Gábor is behívta a törököket, tehát erről az egészről lehet vitatkozni. Szóval én úgy érzem, hogy itt minden körülmények között tisztán kell látni, bűnös és áldozat között nem lehet nem tenni különbséget. Ezt nem lehet összemosni, és erre nekünk minden eszközt fel kell használni, hogy a fejekben végre tisztaság legyen. És hogyha felmentő ítéletet hoznak, ez a jogállam nagyobb dicsősége lesz. Én félek attól, hogy itt nagyon sokan vannak, akik nem ismerik pontosan azt a törvényt, amiről itt tulajdonképpen szó van. Ugye ez a törvény, ez úgy hangzik, nem Kónya Imrének olvasom, hanem azoknak, akik nem ismerik, hogy 90. május 2-án ismét elkezdődik a 44. december 21 és 90. május között elkövetett, és figyelmet kérek, az elkövetésekor hatályos törvényekben meghatározott azon bűncselekmény, büntethetőségének az elévülése, amelyek a 78-as, stb. Tessék? Benne van az, hogy hazaárulás, szándékos emberölés, halált okozó testi sértés. Azért ez annál bonyolultabb, azt hiszem, mint ahogy ezt is sokan gondolják. Tudnélik, a hazaárulás, szándékos emberölés, halált okozó testi sértés
minősített esetei, ez a törvény arról szól, azok feltételezik azt, hogy aki elköveti ezeket a bűnöket, azoknak az legyen a célja, hogy halált okozzon, testi sértést okozzon, és emberölést. Ez, ha tetszik, ha nem, a törvényben így van, ez az egyik probléma. Igen, bocsáss meg, egy pillanat, most én szeretném végig. Csak a hazárulásnál van célzatnak. A másik probléma az az, hogy az elkövetésekor hatályos törvények, és bármennyire is nem az ízlésem szerinti a dolog, de az elkövetéskor hatályos törvények alapján például Hegedűs Andrást, vagy mást, aki a szovjet csapatok első, második, harmadik behívásakor aláírta a papírt, félő, hogy nem lehet felelősségre vonni, mert az akkor hatályos törvények ilyenfajta bűnügyet nem ismertek. Nem ismertek, sajnáljuk, de nem ismertek. Erre mondom azt, hogy a jog korlátot szab az ember igazság érzetének. Ez a probléma, ezzel számolni kell mindenkinek, ha nem számolnak, csalódni fognak. Kérem, Pető Iván úr, másképp beszélne, ha maga is, mint én. Mondták, térdepeljek le. Bekötötték a szemem, nyissam ki a számot. Számba tettek egy szelet csokoládét. Jó volt, jó. Utána számba pisáltak. Akkor Ló utcára anya szült mesztelen. Derék szíjjal lekötöztek, és három nap múlva tértem magamhoz, a 32 fogamból csak 7 darab maradt meg. Ma már egy sincs. Akkor ezek nem múlhatók felelősségre? Jó, én nem fogok menni a bíróságra. Nem fogok menni a bíróságra, mert 50-ben, hogy kiszabadultam tavasszal, a börtönből jött az 56-50%-ig. Lerendeztem, megbeszéltem Szent Péterrel, ennek küldi egy behívót. Megkapták, kész. Sasbehívó volt. A másik kettő majd most kapja meg a sasbehívót. Tehát ha az alkalom bíróságnak az ítéletével mi 56-osok, aki az első vonalban voltunk, nem fogunk egyetérteni az ítélettel, majd végrehajtjuk mi. Azt hiszem, hogy mindannyian megilletődve hallgattuk ezeket a szavakat, és úgy hiszem, hogy egyet is értünk azzal abban, hogy annyi nyomorúság, annyi rendezetlen számla halmozódott fel az elmúlt 4 évtized alatt, hogy nincsen előbbre való kötelezettségünk, mint hogy szigorúan a törvényesség keretei között, és szigorúan jogállami módszerekkel végre, egyszer és mindenkorra lezárjuk ezt a kérdést, és túl legyünk rajta. De nem lehet ilyen indulatokat, ilyen rendezetlen számlákat teljesen a levegőbe hagyni, vagy a szőnyeg alá söpörni. Mostanában közhelyszerű, hogy Európába tartunk. Azt szeretném kérdezni mind a két képviselő úrtól, hogy szerintük Európa mit szól az ilyesfajta törvényekhez? Mit lehet már eddig tudni a reakciókból? Mire lehet számítani még, milyen reakciókra? Lenne egy személyes kérdésem Kónya Imrihez, ezt majd ki lehet utólag vágni. Kónya képviselő úr, hogy érzi magát ma este? Nem érzem magam jól olyankor, amikor látom, hogy Pető Iván képviselőtársam próbál valamit kifejteni, és itt nem hallgatják végig. Valóban nem érzem magam jól, de ugyanakkor megértem azt az indulatot, amit fölhalmozódott, és megerősít abban a meggyőződésemben, hogy nem felelősségteljes magatartás az, amikor nemzeti sorskérdések kapcsán azt mondjuk, hogy nem tudjuk a legjobb megoldást, és akkor szét kell tárni a karunkat. És még egy dolog. Azt mondta, hogy Európába akarunk menni. Valóban, és azt hiszem, hogy ebben tényleg nincs különbség.
SZDSZ is ezt mondja, minden párt ezt mondja. Európába akarunk menni. A különbség talán az, ami Csengei Dénes fogalmazott meg, én többször hivatkoztam már rá. Csengei Dénes azt mondta, hogy Európába, de mindannyian. Ez a döntő különbség, és a mindannyiunkhoz hozzátartozik az az úr is, aki itt az előbb hozzászólt, aki 56-os sérült ember, és akinek az indulatai teljesen megérthetők, és azok, akik itt esetleg nem európai módon viselkednek, mert képviselőtársaimat nem hagyják, hogy végigbeszélje a mondani valóját. Mi vagyunk azok, akik mindannyian szeretnénk Európába menni. És a képviselőnek az a kötelessége, azt gondolom, pláne annak a képviselőnek, akit a rendszerváltoztatás és az Európába menetelés irányításával bízott meg a magyar társadalom, hogy legjobb tudása szerint ennek érdekében járjon el. Azt hiszem, hogy mi ezt tesszük, hogyha valamit rosszul csinálunk, akkor majd a választók el fogják dönteni, hogy ezt rosszul csináltuk. De nagyon szükségünk lenne annak az ellenzéknek a konstruktív támogatására, akivel 89-ben valójában együtt gondoltuk ezt a lényeges kérdést. És most ez nem az a lényeg, hogy most elévülés vagy nem elévülés ebben a kérdésben. Az a lényeg, hogy azt tapasztaltuk az elmúlt másfél esztendőben, hogyha egy határozott lépést tettünk a következetes rendszerváltoztatás irányába, akkor az ellenzéki pártok rögtön ellenállásba ütköztünk, és nem az MSZP-ről beszélek elsősorban. És én azt hiszem, én azt gondolom, hogy az igazságtétel, a rendszerváltoztatás és az igazságtétel nem a Magyar Demokrata Fórum ügye. És mi ezt nem kívánjuk kisajátítani, nem akarjuk kisajátítani. Mi ezt szeretnénk megoldani, mi szeretnénk a megbízatásunknak eleget tenni. És hogyha ebben a kérdésben, mint ahogy a rendszerváltoztatáshoz tartozó minden kérdésben, az ellenzéki pártoknak jó ötletük van, vagy életre való elképzelésük, készséggel vesszük figyelembe, és azt fogadjuk el, hogyha az jobb, mint a miénk. Csak nem látjuk ezeket az elképzeléseket. A merev szembenállásokat. Tudom, hogy csalódást fogok sokaknak okozni, de én a rendszerváltást nem ilyesmiben látom, hanem nagyon sok olyasmiben, amiben egyet tudnánk érteni a kormánnyal, sőt, egyet is értünk olykor. Mondjuk a rendszerváltásnak fontos eleme az a banktörvény, amit a múlt héten együtt alkottunk meg, bárhogy is legyintenek, bárhogy is jelentéktelen dolognak tartják, a következő generációk számára sokkal fontosabb az, hogy Magyarországon jól működő bankok legyenek, jól működő gazdaság legyen, mint az igazságtételnek ez a formája. Még szeretném folytatni, én ugyan nem kaptam meg azt a kérdést, hogy hogy érzem magam, de szívesen válaszolok, mert nyilván, hát, hogy is mondjam, csak van, akit ez is érdekel. Szóval én nem azért érzem rosszul magam, mert belém folytják a szót, vagy mert nem mondhatom végig a mondataimat, mert nem olyan fontos, bőségesen van terep, ahol beszélhetek, hanem én azért nem érzem jól magam, mert körülbelül azt látom, amit ennek a törvénynek a legnagyobb problémájának látok. Azt látom, hogy ez egy olyan útra viszi a magyar demokráciát, amin lefelé nincs megállás. Tudnilik? Tudnélik, hiába tapsolták meg Kónya Imrét, amikor azt mondta, vagy nem hiába, természetesen jó lenne, ha azért tapsolták meg, ami a valódi tartalma volt annak, amit mondott, de mikor arra reagálnak azok, akik velem szemben, hogy is mondjam, csak hát hangosan véleményt nyilvánítanak, akkor körülbelül én azt tudom kivenni az önök véleményéből, hogy önök nem fognak megelégedni ezzel a törvénnyel, ugyanígy követelni fogják a további leszámolásokat, és erre mondom azt... Helyes! Szóval ugye itt az úr az előbb kérdezte tőlem, hogy a zuglóiak hogyan vélekednek erről az ügyről. Én úgy látom ebben a teremben, hogy bár többségben vannak, akik Kónya Imrével értenek egyet, de azért...
Én azt is elhiszem önnek, ha ön mondja, hogy az országban is, ezt most ne döntsük el, de abban nem mindenki ért egyet, hogy mit kell ezután csinálni. Van, aki azt mondja, hogy lőni kell, és meg tudom én... Ne haragudjanak, ez hangzott el, én nem tudok más mondani, ez hangzott el. Van, aki azt mondta, meg tudom mutatni, ott ül a sor szélén az úr, hogy nincs vége ezzel az elszámoltatásnak. Én nem arról beszélek, megint nem hallják, amit mondok, úgy látszik. Én nem arról beszélek, hogy kinek van igaza, hanem arról beszélek, hogy milyen hangok vannak ebben a teremben. Van, aki azt mondja, hogy eddig és ne tovább. Van, aki azt mondja, hogy ez kevés, menjünk tovább. Van, aki azt mondja, hogy ha nem születnek megfelelő ítéletek, akkor elő kell venni a bírákat. Ebben a dologban sokféle vélemény van, én csak azt szerettem volna mondani, és úgy látom, attól tartok, hogy az itt hallott hangok alapján nem fog tudni az megállni ennél a törvénynél, aki az igazságtételnek ezt az útját választja, hanem kénytelen lesz tovább menni, mert azokat az igényeket nem elégíti ki, amelyeknek nem tud nemet mondani. Én, még egyszer mondom, én nemet mondanék ezekre az igényekre, ha ilyen formában akarnak eleget tenni. Többség nem az enyém a parlamentben. Köszönöm szépen a szőke hölgy. Szeretnék kérdezni valamit Kónya Imre úrtól. Ismeri-e azt a mondást, vagy talán idézetet, hogy aki szelet vet, vihart arat? Láthatja itt ebben a teremben, hogy milyen indulatokat kavar fel egy olyan gondolatsor, ami még félig meddig törvény csak. Ugye valamennyien itten katolikus, keresztény, vagy legalábbis istenhívő emberek vagyunk, többé-kevésbé legalábbis. És szeretném kérdezni azt, hogy vajon mi az, ami bennünket feljogosít az ítélkezésre? Mi az, ami feljogosít bennünket egy olyan ítélkezésre, amikben valamilyen módon bűnben mindannyian benne vagyunk? Én is. Mert akkor, amikor a tanári diplomámat... Hölgyeim, uraim! Nem jutunk így előbbre. Így nem lehet üvöltve, nem lehet Európába menni. Amikor a... Hallgassuk meg! Mondták Imrénének, ez a véleménye. Tiszteljük a véleményét. Amikor a tanári diplomámat átvettem, Bárci Gusztáv gyógypedagógiai tanárképző főiskolán, valamennyiünket megeskedtek, ez történt 1959-ben, bocsánat, 58-ban. Valamennyiünket megeskedtek, gondolom Kónya Imre urat is megeskedték, valamennyiünket, akiknek diplománk van. Nem, én csak most őhozzá fordulok kérdéssel, hogy igaz, hogy köztünk van körülbelül 10 év differencia, tehát nem biztos, hogy ő megesküdött bármire, de szerintem igen. Szóval az alkotmányra, a rendszerre, és akkor éppenséggel talán Kádár Jánosra is. Az másnapra tartozik, hogy ki volt az, aki eközben mi atyánkot mondott, vagy egyszerűen nem mondott semmit. Egy biztos, az, aki ítél, az majd megítéltetik. De az az ember, aki úgy hal meg, hogy nem vette a földi igazságszolgáltatás le róla a bűnét. Mert én nagyon bízom abba, hogy ez igaz. Annak majd egyszer a büntetése olyan lesz, amit megérdemel. Köszönöm szépen! Hölgyeim és uraim! Teljesen megértem ezt az indulatot, amit elszabadult, mert valóban ez az a pont, amit mondták Imréné érintett, amit valóban nehéz indulat nélkül elfogadni. Ez az a pont, ami még engem is kihozott a sodromból a parlament előtt. Szóval, kedves Montág Imréné, önnek elkerült a figyelmét nyilván, hogy itt gyilkosokról,
és hazárulókról van szó ebben a törvényben. Nem került el. Szóval ezúttal azt hiszem, hogy jogos az az indulat, ami visszautasítja azt, amit egyszer már megpróbáltak ránk kenni, hogy ez egy bűnös nép. Kedves Montág Imréné, én fölhívnám az ön figyelmét tisztelettel arra, hogy 1956-ban itt egy forradalom és szabadságharc zajlott le, ahol a térség alávetett népei közül, azt hiszem ebben egyetértünk, a leghatározottabban és a leghősiesebben a magyar nép lépett fel, állítom, hogy az egész világ érdekében, az elnyomó kommunista világrendszerrel szemben. Ennek a népnek ezt még senki nem köszönte meg. Ellenben ezt követően, miután iszonyatos és a történelmünkben példátlan felelősségre vonást követően és ennek alapján megtörték ennek a népnek a gerincét, és elfogadta ez a nép azt a lehetőséget, hogy túlélheti azt a pár évtizedet, ami mostanig bekövetkezett, akkor most a szemére hányjuk, hogy elfogadta a lehetőséget, hogy élhessen? Anélkül, hogy elismernénk azt, hogy mit tett 1956-ban? Bocsánatot kérek, én azt mondom, hogy ez a nép, ez kiváló és hős, nemhogy áruló lenne, megalkuvó lenne, pláne bűnös lenne. És azt hiszem, hogy még egy jellemzője van ennek a népnek, amit talán éppen megint csak 1956 bizonyított be, hogy mértéktartó, hogy nem bosszúálló, és hogy alapvetően tisztességes és törvénytisztelő. És akkor erre vonatkozóan, amit ön mondott, hogy nincsen elkiismert fódolásom, hogy mit szabadított el a mi törvényünk, vagy törvényjavaslatunk, meg erre Pető Iván is utalt, meg talán a kérdező is, hogy hogy érzem most magam. Én nem osztom az ön lesújtó véleményét az emberekről. És én azt gondolom, lesújtónak tartom azt a véleményt, hogy a népnek nem lehet megengedni a törvényes keretek között az igazságszolgáltatás lehetőségét, mert tartani kell attól, hogy valami elindul, és hát ha törvénytelen útra kerül ez a dolog. Az ön szavaiból ez csendült ki. Én úgy gondolom, önnek lehet ez a véleménye és szíve joga, de politizálni ilyen véleménnyel, felelősen, egy olyan országban, ahol rendszerváltoztatást kell végrehajtani, ahol a múltra pontot kell tenni, ahol el kell rendezni bizonyos dolgokat, nem lehet. Még mielőtt én is erre a kérdésre kitérnék, szeretném megemlíteni, hogy én a jogot másként értelmezem, én nem úgy értelmezem a jogot, hogy azt az igényekhez kell igazítani, hanem úgy értelmezem, máshogy értelmezem a jogot, úgy értelmezem a jogot, hogy az egy elég szilárd keret, amit nem lehet következmények nélkül megbontani. Itt az előbb elhangzott az a kérdés, hogy mit fognak szólni az európai országok. Lehet tudni, hogy mit szólnak az európai országok ehhez, mármint azok az európai országok, amelyekről itt sokaknak esetleg az a véleménye, hogy nem kell törődni velük, de szerintem Magyarország jövője szempontjából meghatározó szerepük van, és ha az a véleményük, nem kell egyetérteni velük, de ha az a véleményük, hogy egy ilyenfajta törvény az az európai normáknak és az európai egységes jogrendszer szabályainak nem felel meg, akkor ez azért egy számon tartandó ügy. De hát nem kell, hogy egyetértsünk. Én számomra ez fontos szempont, és még egyszer mondom, én a jogot nem olyan eszköznek tekintem, amelyet
rugalmasan lehet a mindenkori igényekhez változtatni. A másik dolog, amiről szeretnék beszélni, én nem úgy értettem a felszólalót, hogy ő bűnös népről beszélt. Ő arról beszélt, és mások is, akik ezt a témát érintik, hogy nem úgy működött ez a rendszer, én azért, bár még csak 46 éves vagyok, de mégiscsak az életem nagyobb részét abban a rendszerben éltem le, nem úgy működött ez a rendszer, hogy zsarnokok ültek a trónon, és a népnek semmi köze nem volt az, ami történik. Ez egy elég bonyolult dolog volt. Uraim, önöknek is van véleményük, Pető Ivánnak is van véleménye, halljuk most Igen. Miután ez egy visszatérő probléma, és Kónya Imrétől is többször hallottam már, hogy bűnös népe vagy nem. Nem mondja senki, hogy bűnös nép, hanem a tényekkel érdemes szembenézni. Én elhoztam I. és Gyulának, akit feltehetően a teremben lévők döntő többsége ugyanígy tisztel, mint én, azt a versét, amit 1950-ben írt, az Egy mondat a zsarnokságról című verset, ami 1956-ban jelent meg először nyilvánosan, amely vers arról szól, amit Montag Nelly itt az imént elmondott, hogy ez a rendszer ez nem úgy működött. Ez a rendszer nem úgy működött, mint egy középkori feudális. Ön is, uram, ön is. Hölgyeim, uraim! Én azt hiszem, hogy Montag Imrét, aki egy kicsit járatos abban, ami magyar kultúra, az tiszteli és szereti. Én ezért azt kérem, hogy azt hiszem az özvegye ül itt. Őt is tiszteljük és szeressük, akkor is, ha a véleményével van, aki nem ért egyet. Szóval szeretnék azoknak, akik esetleg nem tudják, hogy ez a vers miről szól. Ezt könnyű mondani, hogy ismerik, de a jelek szerint nem ismerik, nem tudják, hogy miről szól ez a vers. Ez a vers arról szól, hogy akarva, akaratlanul úgy működött ez a rendszer, hogy mindannyian részesei voltunk. Önök is, én is. A nemzetet nem tettük ilyenné, nem tette senki ilyenné, hanem ez egy társadalmi mechanizmus. Tudom, hogy ez ellenszenvesen hangzik sokak számára, de ez egy társadalmi mechanizmus, így működik egy rendszer, mint ahogy működött ez a rendszer, és mint ahogy I. és Gyula ebben a... Helyes. Tehát, mint ahogy I. és Gyula leírta ebben a versében, és most tovább szeretnék menni, az én fejemben, és nem csak a fejemben, hanem a valóságban is, az elmúlt 40 év nem úgy néz ki, mint ahogy itt sokan beállítják. Az én számomra... Az én számomra az elmúlt 40 év az úgy néz ki, hogy különböző aktivitással, de valamennyien részesei voltunk akaratunk ellenére annak, ami ebben az országban folyt. Igaza van Kónya Imrének, hogy nem lelkesedésből tettük, igaza van abban, hogy meg akartunk élni ebben az országban mindannyian, de azért nem egyformán csináltuk. Voltak olyanok... Akkor tovább folytatom. Voltak olyanok, akik tevőlegesen tettek a rendszer ellen, és van közük ahhoz, hogy ez a rendszer megbukott. Vannak olyanok, nem biztos, hogy ebben a teremben többségben vannak az ilyenek. Nem akarom önöket megbántani. Vannak olyanok, akiket ezért börtönbe zártak, elvesztették állásukat, és megélhetési gondokkal küzdtek. Vannak olyanok, évtizedeken át egyetértünk. Vannak olyanok, akik annyira alkalmazkodtak, hogy otthon elmerték mondani a véleményüket, de tulajdonképpen egész jól megvoltak a rendszerrel. És mindenféle adományokat is elfogadtak. Hol van? Mondok egy példát, nem szeretném megbántani, mert tisztelem, de mondok egy olyan példát, ami nyilván nagy felzúdulást fog kiváltani. Én Antal Józsefet egy rendszer ellenfelének, ennek a rendszernek az ellenfelének tartom.
de ahhoz, hogy Antal Józsefet kinevezzék múzeum igazgatónak, meg kellett felelnie a rendszer követelményeinek. Pillanat. Igen. Szeretném folytatni. Ha meghallgatnák, amit mondok, talán... Megvárjuk, amíg csend lesz, mert hát így nincs értelme. Ez, amit mondani szeretnék, ez semmiben nem érinti Antal József érdemeit, amit én is elismerek. Ismerem, hogy 56-ban mit csinált, részesei voltunk együtt az ellenzéki kerekasztalnak, tudom, hogy ott mit csinált, tehát nem erről beszélek. Arról nem mellé beszélek, arról beszélek, ami a probléma. Úgy látszik, valami olyasmit mondok, amit vannak, akik nem szívesen hallgatnak. Szeretném végigmondani. Tehát azt szerettem volna mondani, és fogom is mondani, hogy a rendszerhez való viszonyunk különböző volt. Amikor Antal Józsefet alkalmasnak találták arra, hogy az Orvostörténeti Múzeum igazgatója legyen, amihez az akkori rendszer szerint az MSZNP központi bizottságának jóváhagyása kellett, akkor engem például nem találtak alkalmasnak politikai okokból arra, hogy egy kisebb Hölgyeim, uraim, vannak tények, és a tényekről nem nagyon lehet vitatkozni. Szóval engem nem az Orvostörténeti Múzeumi vezetése nem találtak alkalmasnak, mert eszembe se jutott volna, hanem arra, hogy egy másik hasonló intézményben akár osztályvezető helyettes is legyek. Van közöttünk különbség, én nem hiszem azt, hogy én nagyobb hős lennék, mint Antal József, csak azt mondom, hogy a rendszer... Ez is igaz. Hát megkérem, hogy hallgassuk meg Pető Iván gondolatainak a befejezését is. Szóval azt próbáltam illusztrálni, hogy van egy hosszú skála, aminek a csúcsán természetesen azok állnak, akik áldozatai ennek a rendszernek úgy, mint ahogy az úr itt felszólalt, akikkel mindenki teljes mértékben egyetért és együtt érez. Vannak olyanok, akik sokat tettek azért, hogy ez a rendszer épségben maradjon. Ezek vannak a másik végén a skálának, akiket esetleg hazárulás vágyával elő fognak állítani és el fognak ítélni. És ezen a skálán nagyon sokféle pont van, ahol a rendszerhez való viszonyunkat tekintve különböző helyet foglalunk el. És azt hiszem, hogy erről beszélt ez a felszólaló, hogy nem voltunk mindannyian hősök, akik lőttünk a rendszerre, holott az emberek többsége ezt a rendszert rossznak tartotta. Én csak erről beszélek. És voltak közöttünk olyanok, akik az alkalmazkodásnak addig a szintjéig elmentek, hogy bár utálták ezt a rendszert, de még miniszter helyettesek is lehettek, és voltak olyanok, akik ezt nyíltan kimutatták, ezért elvesztették az állásukat, vagy nem haladtak előre a karrierjükben, de börtönbe nem kerültek. Tehát egy meglehetősen bonyolult dologról van szó, és még egyszer mondom, én nem ezt a történetet tartom fontosnak, és nem hozakodtam volna ide ezzel a történettel, ha úgy tűnik számomra, hogy az az íjés vers, amit én emlegettem, valóban ismerős azok számára, akik azt mondják, hogy olvasták. Nekem úgy tűnik, hogy nem olvasták, mert ez a rendszer, ez nem úgy működött, mint ahogy önök elképzelik, ezt a rendszert akaratunk ellenére mi tartottuk életbe. És még egy dolgot szeretnék elmondani. Azt szeretném elmondani, hogy arról, amit Kónya Imre mondott 56-ról, arról én is ugyanazt gondolom, amit ő,
De hozzá kell tenni azt az igazságot is, amit most a televízióban nyilván sokan láttak a közelmúlt napokban, hogy 57. május 1-én több százezres, csak legközelebb a 89-es március 15-én viszontlátott hatalmas Kádár melletti tüntetés volt. Ez is a tényekhez tartozik. Hölgyeim, uraim, valamennyien látom, hogy türelmetlenek, mert rengetegen akarnak kérdezni. Én itt csak rossz lehetek, mert nem tudok mindenkinek szót adni. Türelmüket kérem, először hallgassuk meg Kónya Imrét, és utána azt az urat ott a szemüveggel. Hölgyeim és uraim, én nagyon szépen kérem önöket, hogy tényleg hallgassuk figyelemmel, mert nagyon-nagyon tanulságos az, ami elhangzik. Az, amit Pető Iván mondott, abban nagyon sok igazság van. Én is tudok mondani hasonló példákat, például ilyesmit, hogy akkor, amikor az MDF elnöke múzeumigazgatóként írta a tanulmányait és vezette a múzeumot, akkor ugyanazokat a jogállami és liberális elveket vallotta, amelyeket ma vall. Ugyanakkor, amikor ez időtájt a Szabad Demokraták Szövetségének elnöke még az MSZMP politikusaként, filozófusaként, marxista filozófiában gondolkodott. De valóban igaza van Pető Ivánnak, mert ez nem bűn, ez nem minősítés. Valaki megváltozhat, a véleménye is megváltozhat. Nem erről van szó. De az, amikor elmondjuk, hogy mivel kisebb-nagyobb mértékben itt az élni akarástól, a beilleszkedéstől hajtva mindenki valamilyen módon megalkuvott. Hát ki vitatkozik ezen? Ez természetes. Kevés ember volt az, mint az úr, aki fölszólalt, akit 56-ban a kiállásáért, ilyen sorsért. Másnak volt lehetősége, hogy beilleszkedjen, hát persze, hogy beilleszkedett, és persze, hogy élni akart. De már bocsánatot kérek, a május 1-én tapsolók között és az AVH-s gyilkosok között nekem senki ne vonjon párhuzamot. És tulajdonképpen ez a dolognak a lényege, és ezt minden indulattól mentesen mondom, és úgy hiszem, hogy az itteni indulatosok is attól tudnak az indulataitól megszabadulni, ha végre látnak törekvést arra, hogy az igazság kimondassék. Tehát ameddig arról beszélünk, hogy itt végül is mindenki megalkudott, akkor teljes joggal mondja az, aki nem alkudott meg, szegény, mert 56-ban úgy meghurcolták, hogy módja se volt rá, hogy itt az egész nép bűnös ebben azért, mert elárulták azt a forradalmat, amiért engem meghurcoltak. Pedig tudjuk, hogy ez nem így van, mert az egész nép nem lehet bűnös a beilleszkedésért. Hanem arról van szó, hogy miközben különbséget teszünk a beilleszkedés módja és mértéke között, a megítélést illetően, ugyanúgy különbséget kell tennünk az elkövetett bűnök szerint is. És mi éppen azt mondjuk, hogy a kisebb-nagyobb bűnösöket, hát pláne nem a beilleszkedőket, pláne nem a 800 ezer párttagot, senkinek nem jut eszébe, hogy azonos megítélés alá vonja azokkal, akik legfelső pártvezetőként irányították az országot. És senkinek ne jusson eszébe, hogy a kisebb-nagyobb kompromisszum megkötőit, sőt, megengedem, kisebb-nagyobb tolvajokat, bűncselekmény elkövetőit, a gyilkosokkal vonja egy kalap alá. De ameddig nem mondjuk ki, hogy igenis különbség van, addig élnek ezek az egymásba összemosó teóriák. És ezt én roppant veszélyesnek érzem, mert addig az egész nép lehorgasztott fejjel jár, és lehorgasztott fejjel nem lehet előre haladni, mert mindig orra bukunk. Hát ez a dolognak a lényege, hogy emeljük föl végre a fejünket.
Tessék parancsolni ott. Én annak idején, amikor megindult a választás, mint a pulikutya, Pető Iván, Tölgyesi Péter, Magyar Bálint és Balla Éva képviselőnőkkel, mint a pulikutya jártam mindenhova, amikor a választási kampány volt. Megmondom, mit teszett az SZDSZ-be, és itt a nagyon szomorú, az a rendkívüli radikalizmusuk. Amit olyan pártfordulást csináltak, Pető úr, olyan pártfordulást, ha durva leszek, akkor azt mondom, hogy irtozatos köpenyekforgatás. Itt a röplap, nem tudom, kedves Pető, odaadom, hogy de elteszem, mert mindenféle választási cédulák, plakátjai megvannak. Így szól ez a röpilat. Azonnal, stb. Ha szabad demokraták kormányba kerülnek, mit tesznek? A 12 pontból felolvasom a harmadikat és a hatodikat. Azonnal kezdeményezni fogja, hogy vonják felelősségre a múlt rendszer törvénysértésében elmarasztott személyen. Hatos pont. Azért többit nem olvasom, mert ez vág ide most. Ez a hatos sem teljesen, de ez is ide vág. Azonnal véget vetnek a nagyvállalat apparátusainak az átmentést célzó látszat privatizációjának. Csak annyi kedves Pető, hogy mit tud ez, nagyon kellemetlen helyzetben, mert a két képviselő is tulajdonképpen ezt mondta el, de így szeretném a nagy nyilvánosság, ez óriási nagy fordulatám, ezt ígérni. Na most én azt szeretném, én úgy látom, ez én véleményem, a vélemény szabad, és én tiszteletem meghallgatom önt is, én úgy látom, az egy baja van a szabad demokratáknak. Önök még mindig választási kampányt folytatnak. Vegyék tudomásul, kedves Pető úr, hogy elvesztették ezt a választást, és ahogy így haladnak, ahogy így keresztbe tesznek mindig a magyar nép érdekében, pedig ez fogja eredményezni, higgyel nekem, nem vagyok delhiós, de önök a 94-es választásokon sehol nem lesznek. Az úr azt mondta, tájékoztatott arról, hogy elvesztettük a választásokat, amit én tudok, és ezért ezzel válaszolok az előző kérdésre. Az, amit felolvasott, az ugye úgy hangzott, ha az SZDSZ megnyeri a választásokat. Engedje meg, akkor ez úgy vegyem, hogy ez egy csel volt csak. Hát ha az önnek csel, hogy mindegy, hogy valaki elveszti a választást, vagy megnyeri, akkor nevezzük cselnek. Aki elveszti a választást, annak nincs hatalma, ha nem tudná. Nem véletlenül szerepelt abban a választási röpiratban, hogyha az SZDSZ megnyeri a választásokat, akkor ezt meg ezt teszi. Amit a választások megnyerése után tehet valaki, az nem ugyanaz, mint a választások elvesztése esetén tehet. Tudják vagy nem tudják, így van, tényleg így van. Egyébként pedig nem... Onnan tudom, hogy én elvesztettem a választást, mondjuk az SZDSZ elvesztette, tehát tudom, hogy mit nem tudunk megtenni, például sok minden nem tudunk megvalósítani, amit esetleg máshogy képzelünk, mint a kormány, de... Nem, egyébként onnan is tudhatja Pető Iván, hogy az önkormányzati választásokat viszont megnyerték, tehát ott olyan ez a helyzet. Így van. Na most... Én örülök, hogy ön aggódik, hogy mi elveszítjük a következő választásokat, ezt hagyjuk egyelőre nyitva, de azt nem tudom elfogadni természetesen, hogy aki nem ért egyet ezzel a kormánnyal, vagy esetleg az ön véleményével, az, ahogy ön fogalmazott, keresztbe tesz a magyar népnek. Nem ez a különbség a parlamenti pártok között,
hanem azt, hogy másképp képzelik el azt, hogy hogy lehet a magyar népet szolgálni. Sajnálom. És volt még egy kérdés, ami inkább minősítés volt, ami azt mondta, hogy körülbelül, hogy az SZDSZ köpenyekforgató. Én azért kértem meg, hogy ezt a programot ismertessék, mert ez a program akkor fogalmazódott meg, megint meg fogok bántani itt sok mindenkit a teremben, amikor az önök nagyobb része még nem mert semmit mondani erről a rendszerről, ami az előző rendszer volt, csak otthon gondolt. Ez a program, ez 1989. márciusában megjelent, nem lehetett akkor még tudni, hogy ma Magyarország ilyen lesz, amilyen. Ebben a programban az az álláspont van kifejtve, amit én most is képviselek, és amit az SZDSZ ebben az ügyben most is képvisel. Ha önnek nem tetszik, és ön másnak látta akkor az SZDSZ-t, az nem biztos, hogy az SZDSZ hibája, lehet, hogy az öné. Ami pedig a radikalizmust illeti, akkor is, és most is körülbelül azt képviselte az SZDSZ, hogy magával a rendszerrel kell leszámolni, és nem az elszámoltatásnak ezt a fajta módját kell választani. Az SZDSZ abban kívánt radikális lenni, hogy a rendszert kívánta radikálisan felszámolni, és nem a rendszer résztvevőit esetleg. Szóval, egy pillanat. Én nem szívesen oktatnám ki a jelenlévőket, hogy ki mikor és mit ismert fel, és mit tett, és mikor milyen bátor volt, de azért önt engedje meg, hogy kicsit tisztelettel ugyan, de helyreigazítsam. Én nem hiszem, hogy köpönyekforgató lenne az SZDSZ. Egyszerűen arról van szó, hogy változik a politika, és egy pártnak a politika is mindig változik. Na most én azért biztos vagyok abban, hogy a pártvezetők nem csak a közvéleménykutatások alapján, hanem egyéb benyomások alapján is változtatják a politikájukat, és az is lehet, hogy az ön hozzászólása, meg ezek a hozzászólások arra indítják egy stratégiát meghatározó pártvezetőt, hogy változtasson azon a politikán, mert nincs egyedül üdvözítő és előre meghatározott politika olyan, ami ne szorulna változtatásra. Ezt azt hiszem, hogy mindannyian tudomásul vehetjük. De egy dologban engedjék meg, hogy Pető Ivánt is pontosítsam. Pető Iván beszélt itt a kormányzati lehetőségekről és az ellenzék lehetőségéről. Ebben neki teljesen igaza van, nyilvánvaló, hogy a kormányzati többség több mindent el tud érni, mint az ellenzék, mert egyszerűen kisebbségben van, és a többség dönt. De azért bocsánatot kérek, itt a radikális rendszerváltoztatással kapcsolatos SZDSZ viszonyt vetette föl a kérdező. Akkor lenne igaz a Pető Ivánnak, hogyha radikális rendszerváltoztatás szolgáló SZDSZ képviselő javaslatoktól hemzsegne a parlament napirendje. És a kormánypárti, és a gonosz kormánypárti többség pedig ezt rendre leszavazná. Most ennek nem vagyunk tapasztalatok. Hát akkor tájékoztatom a jelenlévőket és Kónya Imrét, hogy az SZDSZ az úgynevezett 3x3-as ügyet egy évvel ezelőtt beterjesztette a parlamentbe, és a kormány többség nem engedte, hogy ennek alapján ezt az ügyet tárgyalja a parlament. Jó. Hát azt hiszem, azért tájékoztatnom kell akkor nekem is a jelenlévőket, ez Pető Iván nyilván ugyanúgy tudja, kétségkívül beterjesztette a 3x3-as törvényjavaslatot a Hak-Demszki kettős a parlamentbe. Azzal kapcsolatosan nekünk ellenvetésünk volt, hogy nem csak a besugókra, nem a karhatalmistákra, AVH-sokra, nem csak az esküre kötelezettekre, hanem például újságszerkesztők, rádió, tévészerkesztők, stb. És szélesebb körökre kiterjesztünk. Én az ügyvédeket is belevettem volna. Épp bele is lesz véve. Való igaz. Köszönöm szépen, Feledi Péter Rózász, hogy gondolom nem vette magára Feledi Péter. Nem, te se veszed magadra. Nem, bizony. És egyébként akkor ezek szerint újdonság Feledi Péternek is nyilván, meg a hallgatóságnak is, hogy van egy olyan MDF-es képviselő által beterjesztett módosító indítvány, amelyik az ügyvédekre is kiterjeszti a felülvizsgálatnak a körét. Tehát ilyen szempontból szélesebb ez a kör. Nos, voltak ellenkező elképzelni, nem, hát még nem, a parlament még nem döntött erről a kérdésről, most van tárgyalás alatt. De hogy az miért nem került a parlament elé, abban hasonló a felelősségünk azon a szinten, hogy a házbizottságban mindig konszenzussal döntünk, hogy mit fogunk tárgyalni.
Tehát igaz, hogy előterjesztette a Hag-Demszky duó, de egyetlen egy alkalommal sem volt egy olyan javaslat a házbizottságban, hogy már pedig az SZDSZ ragaszkodik ahhoz, hogy vegyük napirendre. Igaz, hogy mi sem forszíroztuk ezt a témát. Tehát ez csak egyetlen megjegyzés, hogy ugye nyilván tudják a parlamenti üléseket néző kedves jelenlévők, hogy van olyan, hogy sürgősséggel kell valamit tárgyalni, és van, amit minősítés nélkül. Ezt mi sürgősséggel kívántuk tárgyaltatni, hogy az önkormányzati választások előtt, akik önkormányzati választásokon jelöltetik magukat, már szembenézzenek ennek a törvényjavaslatnak a követelményeivel, és a kormánypártok a sürgősséget nem fogadták el, ezért került süllyesztőbe. Utána süllyesztőben volt, utána mindenféle más dolgok következtek. Mindenféle más dolgok, világos. Jó, hát mi azért nem fogadtuk el akkor a sürgősséget, mert torzításnak véltük, hogy egy szeletet kiemelnek a besugókat, és a többi meg nem. De, hát a kormány utána beterjesztette. Egy záró kérdést hagyd tegyek fel, önök mind a ketten egy meghatározott eszmerendszerrel jöttek ide igazságtétel ügyben, mind a kettőknek van kiforrott véleménye, szinte valamennyit felvetődött kérdésről. Az itt eltöltött, hát közel 3 óra megerősítette önöket e véleményükben, megcáfolta, megrendítette, avagy hogy befolyásolta egyáltalán? Megerősített. Ebben már nem tudok újat mondani, elmondtam, hogy én ennek a törvénynek a jogi részénvel nem foglalkoztam, és egyikünk se foglalkozott, nem folytattunk jogi vitát, hogy milyen jogi problémák merülnek fel ennek a törvénynek a kapcsán. Azzal se nagyon foglalkoztunk, hogy milyen problémák vetődhetnek fel a végrehajtása során. Azzal foglalkoztunk főleg, és ebben erősödött meg a korábbi véleményem, hogy az ilyenfajta kezdeményezéseknek se vége, se hossza, ez nem az utolsó törvény volt ebben az ügyben, vagy ha utolsó, akkor azok, akik ezt az ügyet szeretnék folytatni, nagyon elégedetlenek lesznek, és még egyszer mondom, ahelyett, hogy a jogállam alapjait erősítenénk, megindulunk egy olyan lejtőn, amire nem lett volna szabad rálépni. Engem is. Nagyon szépen köszönöm Pető úrnak ezt a mai estét. Én nekem, ezt most egész komolyan mondom, én nekem a legfőbb problémám a választás, hogy mi lesz itt 2 év múlva. Az embereknek a 80%-a sajnos nem edukált ember, és nem is nagyon foglalkozik a politikával. Azt sem tudja, hogy melyik párt kicsoda. Nagyon-nagyon jó volt ez, mert most megint több százezer ember teljesen tisztán és világosan látja, hogy mit akar az SZDSZ, és mit akar az MDSZ. Szóval úgy gondolom, hogy mindannyiunk számára nagyon tanulságos volt ez az est. Annak ellenére tanulságos volt, hogy tényleg biztos, hogy maradtak elégedetlenségek, akik nem tudtak szólni és nem tudták kibeszélni magukból ezt a rengeteg indulatot. Számomra is nagyon-nagyon tanulságos volt, mert megerősített abban a meggyőződésemben, hogy igenis felelős politikusnak és felelős politikának el kell vállalni azt a nagyon nehéz feladatot, amit a múlt rendezése, a múlttal kapcsolatos adósságok vállalása jelent. Azt hiszem, hogy itt valóban olyan indulatok vannak a felszín alatt, amelyeket nem lehet nem figyelembe venni, és amelyeket, ha továbbra is megpróbálunk elfojtani, anélkül, hogy törvényes, alkotmányos, európai és jogállami medret találnánk ezeknek a teljesen jogos indulatoknak, akkor valóban veszélyeztetve lenne a békés átmenetünk.
még egy... És én, mint ahogy én rám is hatással volt ez az este, én biztos vagyok abban, hogy Pető Ivánra is hatással volt. És nem csak olyan vonatkozásban, hogy megerősítette, hogy milyen veszedelmek vannak, hogy itt elszabadulnak az indulatok, hanem én azt hiszem, hogy abban a vonatkozásban is, hogy talán mégiscsak meg kéne próbálni az elkövetkezendő hónapokban és a még hátralévő 2,5 esztendőben összetenni azt, amink van, a szürke állományunkat, az eszünket, a józanságunkat, az ötleteinket, hogy hogy tudnánk közösen, együttesen, bár különböző oldalon, mert mi kormánypárti felelősséggel rendelkezünk, ők ellenzéki felelősségben, de az annak idején közösen vállalt rendszerváltoztatás érdekében változatlanul megvannak a lehetőségek, hogy együtt cselekedjünk.